Az STL Juhász Gyula pedagógus képzőkar Békés Imre terme adott otthont az egészségfejlesztés hónap után, rendszer szemlélet, participáció, együttműködés című konferenciának. A szervezésbe több intézmény és szervezet is bekapcsolódott. A kar alkalmazott Egészségtudományi és Környezeti Nevelés Intézete mellett a Magyar Tudományos Akadémia Szegedi Területi Bizottság Orvostudományi Szakbizottságának Egészségfejlesztési Munkabizottsága, az MTA STL Egészségfejlesztés Kutatócsoport, az Empátia Lelki Egészségvédő Egyesület, a Multidisziplináris Egészség és Jóléti Folyóirat, valamint a Felnőttkori Tanulás Elektronikus Európai Platformja is részt vett benne. Az eseménysorozat hosszú hagyományra tekint vissza, hiszen 1999 óta minden év novemberében megrendezik a Tudomány Ünnepe alkalmából. A plenáris és szekcióeladások változatos témákat vonultattak fel. Az országos jelentőségű rendezvény idén egy fontos évfordulóhoz kapcsolódott. A konferenciánk apropója most egy 50 éves évforduló. 1974-ben született egy olyan jelentés, a Lalonde jelentés, amely az első olyan kormányzati dokumentum volt, amely kimondta, hogy az egészségünk meghatározói közül az életmódunknak van a legfontosabb szerepe. És ennek a dokumentumnak az irányelvei alapján a szervezőbizottság kitűzte azokat a fontos témákat, amelyeket tárgyalnunk szükséges annak érdekében, hogy egyrészt megemlékezzünk erről a nagyon fontos kormányzati dokumentumról, illetve meghatározzuk, hogy milyen az egészségfejlesztés, ami mindenkinek a jólétét szolgálja. Az idei tudományos felolvasó ülés keretein belül sor került az egészségfejlesztésért emlékérem ünnepélyes átadására is, mely professzor dr. Drahota Szabó Erzsébet, dr. Habil Benkő Zsuzsanna és dr. Habil Tarkó Klára nyújtott át, dr. Szenes Mártának és dr. Vitra Józsefnek. Az egészségfejlesztésért emlékéremnek a hagyománya 2005-ben teremtődött meg. Ugye itt a társszervezés mindig a Szegedi Tudományegyetem Juhász Gyula Pedagógus Képzőkar alkalmazott egészségtudományi és környezeti nevelési intézetével együttműködésben folyik, és ennek az intézetnek a jogelődje, az alkalmazott egészségtudományi tanszék, az 2005-ben volt 10 éves. És ennek apropóján hoztuk létre ezt az emlékérmet, amelynek az a célja, hogy olyan szakembereket dotáljunk, akik az egészségfejlesztés ügyéért nagyon sokat tettek Magyarországon, illetve nemzetközi szinten is. Az előadások végére a résztvevők átfogó képet kaphattak a jövőbeni egészségfejlesztési irányokról és lehetőségekről.